Ahogy nézlek minden szögből, keresem a megoldást rád. Hogyan lesz két ismeretlenből a végén egy pár? A kedvenc mértani testem a gömbelét kockulok, mert nincs nálad különb. Ezek körzöve szerkesztett idom a végen. Gyere legyünk két halmaz metszetében, a relációs jelünk is vízszintes egyenlő. Nem kell kacsacsőr egy nő, csak legyen nő. Tudom, ezt úgyis majd elosztott árommal. Tuti, hogy láttalak valamelyik álmomban. Unalmas lehet ez a te leszel a párom szöveg, de nyugalom, itt nem lesznek szerelmi háromszögek. Csak legyen köztünk 18 pozitív jel, add a számod és számolj velem ma éjjel. Ahogy nézlek minden szögből, keresem a megoldást rád. Hogyan lesz két ismeretlenből a végén egy pár? Sok a konkáv helység nálad, bújjunk el mindenhol. A kérdék csak repetálnak téged matekból. Reggelig van idő. Sokat számítok, számító vagyok. A számnál csak a lábikom nagyobb. Nyalnál a sót a vén kecske. Kész vagyok tőled, mint a matek lecke. A szakterületen menni a West Endbe. Tuti, hogy te vagy a kerület legszebbje. A két szemed egyenlő végtelen négyzet. Rám nézel és gyök alá fekszem le. Úgy hullámzom tőled, mint a színusz görbe. Ó, hogy rajonganál a körbe. Kazsongatta, hogy a gép puska. Lábaiddal jársz logaritmusra. Ahogy nézlek minden szögből, keresem a megoldást rád. Hogyan lesz két ismeretlenből a végén egy pár? Sok a konkáv helység nálad, bújjunk el mindenhol. A kérdék csak repetálnak téged matekból. Reggelig van idő. Shoes get dirty. These words don't show no mercy. Really cool car, wow, good for you. In a muddy swamp, what's it gonna do? Step up, city boy.
Oh my god, Mary sister! Hogy jutunk följebb? Jaj, majdnem leestem, itt vigyázz. Kettő. Ez rohadt sok gyémánt. Adjad ide szépen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hány darab gyémánt van itt? 13 darab gyémánt volt egymás mellett. Úristen, very big. Léri? Very big. Neked kellett elmenned arra. Na, sziasztok srácok! Szép hétfő estét kívánok mindannyiótoknak. Hello, hello! Szia Dani, szia Csili bácsi és mindenki mást is sok szeretettel üdvözlök ezen a kis hétfői kalandozáson. Szia Csala, halihú! Hát, ez egy éve nem volt hétfőn stream, vajon miért? De most van, mert idő adódott rá. Úgyhogy folytatjuk tovább a Hogwarts Legacy-t onnan, ahonnan tegnap abba hagytuk. És úgy tervezem, hogy megyegetünk a sztorikkal, de közben egy picikét farmolunk is majd. Úgyhogy kicsit kibalanszoljuk a mai alkalmat. Legalábbis igyekszem, aztán majd meglátjuk, hogy mi fog beleférni, de indítjuk el a játékot, mert különben nem haladunk sehová. Ha nem indul el a játék, akkor ugye nincs is játszás. Meséljetek, hogy vagytok egyébként, kinek hogy telt a drágalátos hét első napja. Nekem köszönöm szépen, nagyon jól itthon voltam egész nap, és nem csináltam semmit. Na jó, de kidolgoztam 2 tételt délelőtt. Na. Ha a streamer program is úgy ítéli, hogy kaptok képet a játékhoz, akkor kaptok. Na, kaptok. Az epilepsziás előrejelzést úgy ítéli meg a játék, hogy nincs jogotok látni. Mindig csak azután adja oda nektek a képet. Jó nekem? Hát jó, bizony. Jó, bizony. Ez egy kifejezetten jó hét. Én úgy veszem észre magamon. És még csak most kezdődött. Tá. F1 mikor lesz? Hát amikor kijön az új játék. Na jól van. De jó is csala a pihenés, nem? Dehogy nem jó. Na. Mondjuk más kérdés a kényszerű pihenés, de hát na. Az is a pihenés egy formája. Hát az akkor, amikor megbeszéltük, Dani, de na. Inkább mennél sportolni. Ugyan már. Olyan jókat tudsz sportolni az ágyban, maratoni alvás például. Az egy jó sport. Na! Nem tudom, hol hagytuk abba. Felteszem, hogy nem itt, bár még az is lehet, hogy itt. Ja, tudom. Ott hagytuk abba, hogy itt a Neti az anyukájával picit összetűzésbe keveredett, és végighallgattuk ezt a beszélgetést. És hát az anyukája kitiltotta őt Roxmorcból egy picikét. De van nekünk itt Sebastiannal egy mellékkülding, Poppyval egy mellékkülding. Van itt egy tényleges mellékküldi, kéne gyűjteni a Gladwin Moonnak a Demiguise szobrokat. És van 2 főkülding, Sebastiannal és Amittal. A koboldos külde, az a baj. Nincs kedvem most koboldozni. Majd azt is megcsináljuk még ma. De először...
Nézzük meg Poppyval ezt a sárkány jelentést, mit szóltok hozzá. Ez pedig Roxmortsban lesz. Ott lesz Roxmortsban. Szerdán, Dani, szerdán. De azt már megbeszéltük, csak elfelejtetted, vagy én nem tudom. Na, a textúrákat várjuk betöltésre. Köszönöm. Na, szia Sirona, nem hozzád jöttem. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting room. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. Így van. Meg kéne találnunk. Nem, Dani. Arra mondtam a... Hát olyan... 1-től 3-ig ott. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Nem mondjuk el If it's all neked, right jó? with you, I'd rather not say. At least not at the moment. Understood. We all have our secrets. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Hát Dani, akkor 2-től. De még az is lehet, hogy nem. Mit tudom én? Na jó. Hagyjuk most az agyam zsibasztását. Megnéztük ezt. Megnéztük ezt. Menjünk Sebastiannal. Azt mondom, hogy vele túl sok küldünk van most, úgyhogy kezdjünk vele. És miközben vele értekezünk, meg lehetne nézni, hogy hány demiguise szobor van még szabadon, és hol. Például ott van egy. Például ott. De nem oda megyünk, hanem oda. És itt Upper Hogsfieldben megtaláltunk mindent, úgyhogy... Úgyhogy itt nem kell nekünk demiguise szobrokat keresni. Nem tudom, Dani, az igazság, mert... Az is lehet, hogy csak imagine how inconvenient travel was before I invented flue powder. Seems a pleasant enough little place. Thank you for all that you've done for us. Nos. Itt vagyunk, csak este kell legyen mi. I thought my owl might pique your interest.
I came as soon as I could. I'd been so preoccupied by all that happened with Ominis in the catacomb, not to mention my uncle's reaction, that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? Igen, Marci, de azt néztük meg, hogy kiírja a statisztikát, hogy az adott városban mennyi van, és abban mennyit találtam meg. És itt már megtaláltam, ami ott volt. Nem lopakodunk, csapásokat We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. Igen, Marci, tudom. Ott már főként megnéztük Roxmorsba. Majd nézegetem a térképet, hogy hol vannak. Még azt hiszem... There they are up ahead. Azt hiszem még 4 kell. I'll let you lead. We're close to a breakthrough. Na, No one fight. enters this mine. Kill anyone who tries. Ő robbant. Incendio. Much too slow. Hányan akartok még rám lőni? Van, meg lett az Imperió is előbb. Ennyi? Nem, még van ott vala. Aha. Még ő ott van. Na. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Picikét. Revelio. Irányítás 3. Hoppá. Ez már egy jobb félébb. Varázslat. Ez egy Vigenveld. Elég táska. És azzal lifttel meg ott gondolom, majd le lehet menni valahová. De menjünk tovább. This is going well. We make a good team. We do at that. Mert van itt még egy tábor. Once again, we can fight our way through or be discreet. You know which one I choose. Na, sziasztok! Lucky that's You won't survive this, my young Kapják. Jajjaj. How dare you use that spell on me? You seem tired. You won't get away with that. Let's get this over with. Kapják. Vannak? Ők nincsenek. Sebastian is ügyesen harcol ám. And the fun is over. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. Relatívan fán. Azt mondja, relatívan fán. Revelio. Na, ott a loot. Köszi szépen, pusztítás 1. Hát ez annyira nem volt jó. I should tell you,
Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. Ezt a bányát pókok miatt zártak Nothing I haven't be. seen before. That's the spirit. Nagyon jó. Sose szabadulunk meg a pókoktól, úgy látom. Mindig kísérteni fognak minket. We're making quick Valami progress. loot lehet. Ugye? Ugye? Döglött pókokon kívül mi van még itt? Semmi. Jó. Na. Hatoljunk akkor be. Ezt kellemesebb éjszakáimban is meg szoktam említeni. For better or for worse, we're in. Nézd meg! Potato! This mine looks like a tomb. It was closed after Miért accidents were akar nekem reported. mindenki Vigenwaldet adni, Now I see amikor az why. már van? Incendio! I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even Uh-huh. a spider to prey on. És oda hogy megyek át? Sehogyan most még mi. Tehát, na jó. An intruder! Égjetek szét, úgy van. I won't rest until you're dead. Expelliarmus! Nem ezt akartam rányomni, de ha már így alakult, akkor Sebastian, örülök, hogy megérkeztél egy fél órás késéssel. Köszönöm, hogy számíthatok rád minden bajban. How many of Ranrock's loyalists are in here? Too many. They definitely think there's something here they want. Na, azt oda kell rakni. Egy igen vált, de alattunk egy chest. Erre pedig Incendio! arra kell That ledge is awfully high. Any Itt ideas? van a loot. Lábzsámoly. Zseniális. Nem mentem el egyébként pisilni stream előtt. Wingardium Leviosa! Ez lehet, hogy hiba volt. Lumos! Lumos! Úgyhogy mindjárt elmegyek amúgy. Mondjuk itt. Mondjuk itt. Mielőtt itt nagy pókok lesznek, aztán itt helyben ér a baj. Nagyon nem. Gyors pisi srácok, 2 perc és itt vagyok.
Na, bocsika. Itt vagyok. Na, van amúgy egy képességpontunk. Azt költsük már el. Levettem amúgy a játéknak a hangját, vagy szokás szerint elfelejtettem? Szokás szerint elfelejtettem, és nem szóltok, hogy kurva hangos? Na jó. Rakjunk már az Impérióra is egyet. Ha már van. Na. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. Arra kellene majd menni. De ott van egy loot. Igen, Wild. Jó. El kéne úgy fogyasztam a vegan vágyaimat, mert annyit akar nekem adni a játék, hogy 8-szor tele lennék. Smashing. Should have thought to conjure stairs. Úgy szép ez is, basszus. Milyen kis barlangok vannak itt. Na, azt valami reparóval kell majd, nem? Azt a hidacskát. Incendio. Felszerelések is megteltek. Hogyan? Már megint? Eladom őket, baszki. Hány darab felszerelést kapok már? Ja, még volt egy, várjál. Itt van sok kalapoknál. Na, egyenlőre ennyi. Na, egy aranyat kaptunk legalább cserében. That bridge has seen better days. Meg tudom reparózni? Aha. Na, rúna szimbólumot keresünk egyébként, a questet még meg se nézt. Hoppá! Hoppá! Na figyelj, lebegjél már meg egyet. Hányan? Most legalább jól jön a Sebastian. Jó, gyorsan leöltük a segítségével a mérges pókot. Nem mondom, hogy nem. Revelio. Miért akar minden vegan weldet adni nekem? Erre jövünk. We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. Jaj, várjál. Lumos. Várjál csak. Incendio. Úgy. Chest. Nagyon jó, ez is egy aranyfelszerelést adott. Itt pedig egy láda. Kaptunk fákat, nagyon jó. Ez a legbecsesebb ajándék, amit valaha kaptam. Kis fa. Ti is mindig fára vágytok, mint ajándék? Én is.
Na, merre kell mennem? Erre amúgy, csak rossz úton jöttem fel. Igen, már erre van a főküldi. Én itt amúgy... Mónika! Félek picit. Viszont hallok hangokat. Aha, ott vannak a koboldok. Ők valahogy átjutottak a pókokon. Kevésbé szerencsés társaikon. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. We have another fight on our hands. Why am I not surprised? One less human to one. Don't do that again, I beg you. I won't rest until you're dead. Rather unwise coming back this way. Nem. I will have my revenge. You won't get away with that. Szóval még a pókot is rám küldi. Na, öljük meg már. Ajaj. Mi ez a hang? Na, rá egy impériót, köszi. Hányan vannak? Na. You're not a bad chap for a Slytherin. You Gryffindors don't have a monopoly on bravery, you know. Incendio. Azt mondja, hogy visszük a lootot. Now, we can have a look around in peace. Szóval, vannak itt ilyenek. Azokat kell egyszerre meglőni. És akkor... Akkor kinyílik ez az ajtó. Úgyhogy ide kéne nekem feljönni. Ranrock's loyalists never knew to look for it. Így van, mert itt a harmadik dolog. Úgy is van. Na, ide még a rárokék se tudtak bejönni. Isidóra naplóbejegyzés, 3. 7-ből. Ójaj! A világ mintha vizes ködben úszott volna vissza hozzám. Mennyi ideig voltam eszméletlen. Csak a szemére emlékszem. Üres. Üres a bánattól. Igen, de ugyanakkor emlékszem, hogy eufóriát éreztem, majd néztem, hogy a fájdalom eltűnik. De aztán minden kezdett megváltozni. Amikor elestem, biztosan beütöttem a fejem. Nem érzek, és nem látok nyomot, de a fájdalom lüktet. Remélni tudom, hogy ez nem a fekete halál. Elvégre legalább már nem fáj. Igen, hát az Isidóra az kiszedte az apjából a fájdalmat, de... Úgy látszik magán ütött vissza. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Oh. Our efforts weren't in vain after all. Still,
Something about this place feels odd. És megtaláltunk egy ilyen második darabkát is valamiből, amit kerestünk. Nagyon jó. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Elmondtuk neki az őrzőset? I haven't heard his name before. Here's some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure. But I'm fascinated by it. Now, egy 123-as számot. Kirándulni megyünk, Jean. Készítsen elő egy ruhafogast. Minek, uram? Hogy fogassal mehessünk a Szabadsághegyre. Érted, ma oda megy fel a Na, szóval érted, ma oda megy fel a fogaskerekű. És akkor fogassal megy. Na. Mágikus átjáró. Now for the moments of truth. It has to fit. Ó, igen! Ez volt az, amiben megtaláltuk a második darabot. Így van. The good news is I do, in fact. És akkor a közepe kell. We're in for more trouble. Fölismeri, hogy hol van, de elég nagy bajban vagyunk, azt mondja. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Marenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Aha, most kéne a lotkokot megcsinálni. Bocs, csak régi berögződés. Ez jött a számra hirtelen, arra, hogy... Nem mondunk el neki azért mindent. They asked me not to mention their name to anyone. A goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Hogy mi? Nézd meg! Egyszer nem bízok benned. Hát kurva anya. Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Unbelievable. A játék direkt azt akarja, hogy ne akarjak vele lenni. Na. Viszont Poppy megtalálta a sárkány dolgait. Úgyhogy... mehetnénk akár sárkányozni is. Nézzük csak meg. Aha, az is Roxmorsban van. Na, ezt fogjuk megnézni legközelebb, de...
Nézzük már meg, hogy melyik városban hány demiguise van még. Itt van még egy, az nem tudom hol lehet, Roxmorsban. Upper Hogsfieldban megvolt az összes. Itt még nem is voltunk, de itt van egy. Itt se nagyon voltunk, és itt is van egy. Igaz, amúgy közel van. Itt Feldcroftban már megtaláltuk. Ebben a Irondale-ben 2 mellékküldi is van. De ott se voltunk még. Igazából mindenhol, ahol voltunk, ott már megvannak a demiguise-ok. Úgyhogy már csak ott vannak, ahol nem voltunk. Úgyhogy én azt mondom, hogy fedezzük fel ezeket a városokat. Na. Oda. 4-et találjunk meg gyorsan, hogy megtanuljuk a 3-as szintű Alohomórát. És akkor utána mehetünk küldizni. Csak seprűt kéne használni. Hogy picit gyorsabban oda jussunk. Így van. Meg ezeket gyorsan kipukkasztjuk, mert Kogawa már nem ad nekünk egyébként több olyan küldit, amiben ezeket kell pukkaszgatni, úgyhogy magunktól cselekszünk. Na, álljunk már meg egy helybe. Úgy. Na. I've always said that travel broadens the mind. Egy ilyen dubbog. Bombarda. Szia Chrissy, halihó. Mi újság, hogy vagy? Nem jó volt ez a bombardó, csak a Szeletályföld nem tudom, hogy értette a játék. Szia cica! Na, keressük azt a demiguise-t. Hoppá, milyen különböző stílusú zár van itt, mint ami eddig volt. Emeleten esetleg valami? Revelio. Semmi? Elkeserítő. Jó, nem baj. Csak gyorsan meg szeretném találni azokat a demiguise-okat. Alohomora. Gyorsan felkutatjuk itt a Revelio. városkát. Az kívül van, vagy belül? Az kívül van. Itt van egy szobor. Azonban ezek a nagyon kozmetikai cuccok, ezek így annyira nekem nem. Ebben a játékban pont nem érzem azt, hogy
Muszáj lenne customizálnom a cuccaimat. A szobában. What do we have here? A demiguise. A demiguise? Szeretném látni azt a demiguise-t. Itt a demiguise, nagyon jó. Jézus Kriszi. Hogy telt a hétfői napotok? Na és ebbe a városba megtaláltam, ugye? Elvileg. Ugye? Azért se szeretnék többet itt felfedezni, úgyis hoz ide még a történet biztos. Ide kell még jönni, ugye? Igen. Hát, oda innen repüljünk át. Sőt, itt alsó Hogsfieldbe se talált. Na várjál. Még ott sincs meg a demiguise. Hoppá, hoppá. It's you. Thank you again for saving me. Itt van a demiguise, köszi, vittem. I honestly don't know what I would do without you. Itt az Archibald gyerek. Akit kiszabadítottunk legutóbb. Úton vagy haza? Ó. Az mondjuk annyira nem kellemes ilyen 7 óra tájékán. Hogy még nem tartózkodsz kis hazádban. Na de. Jaj. Ide sok mindent nem fedeztünk még föl itt, és amúgy itt egy mellékküldés is van. Soha nem lesznek meg a mellékküldik amúgy. Annyit ad a játék. Ez képtelenség lesz majd streamben megcsinálni. De szerintem a kicsi mellékküldiket nem is fogom. Így nagyon streamben majd, az ki azon túl. Mert a szüleimhez mentem, 2 hete elment a kiskutyám, az nem igazán voltam otthon. Ó, sajnálom. Mine now, demiguise. Itt a demiguise? Benyitottam az első házba, ahol ott van? Komolyan mondod? És valóban. Na, akkor már csak egy falu kell. Ugye? Akkor már csak egy falu kell. Ahol találhatok valamit. Méghozzá... Ez lesz az a falu. Na, hogy... Bocsánat, úgyhogy most így átrohanok ezeken a falukon, majd esküszöm felfedezem őket egyszer, csak most direkt a demiguise-okért jövünk csak. Hogy meglegyen gyorsan a 3-as szintű alohomóra. Az mi az a sárkány ott a földbe, azt ti is láttátok? Érdekes volt.
azt csodálom, tudjátok, hogy a térkép legaljára még nem vitt le egy küldetés sem, pedig ott is egy elég nagy rész van. Hova még szinte egyáltalán nem. És négy itt a felső részen egy még felfedezetlen sarkot bemutat a játék a küldijeivel, de... reménykedem benne, hogy minden helyre vezet valami, és nem csak nekem lehet arrafele megyegetni össze-vissza. Na, itt a Demiguise. És ezzel, ha minden igaz, van 13 darabom, ugye? Amennyi kell. De mindenek előtt... igen. A gyors utazást azért itt nyissuk meg. Na. Nézzük csak meg, hány darab kell. 13 kell, és mennyin van? 13. Nagyon jó, nagyon jó. Akkor menjünk vissza a Moonhoz. Még mielőtt a Poppyval kalandozunk. És adjuk le neki. Gyorsabban ment ez, mint gondoltam amúgy. Hello, Mr. Moon. Oh, greetings! Any luck removing some more of those demiguise statues? Így van. I actually have some moons for you. Dear me, you have been busy. Incredible, thank you. You're ready for the final Alahamora lesson. With this knowledge, no lock shall ever stand in your way. Amit nem tudunk You've kinyitni. done all I asked. I only wish I knew who put those statues everywhere in the first place. Alas. If you do find more, please feel free to remove them. You'll be doing your caretaker a huge service. And if I ever find out who the bully is behind this cruel trick, I shall let you know. Thank you once again for your assistance and tenacity. Na, én köszönöm neked, kedves testvérem. No lock is unbreakable, but do feel free to keep finding demiguise statues and removing those moons. Nyugodtan eltávolítom a demiguise szobrokat, nyugi. Mi az a küldetés, ami most adott? Jó, akkor most vele nincs több dolgunk. Poppy. Nézzük meg a Poppyt. Végre. Hogsmeade, here I come. Nézd meg. Na. It's not like her to forget. Nem felejtettem el. Miről beszélsz? I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as Ja, if she Nagyja forgot to send it. felejtett el. She Aha. didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. Na jó, sárkány. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Aha. Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Nézzük. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on.
and she's likely frantic about her egg. Visszaadjuk neki a tojását. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. Jó, de az veszélyes lehet. You're making this sound simple, but this is a dragon after all. Hebrideans can be aggressive, but they're also clever. She caught on quickly enough when you showed her how to escape the tent. Mondjuk igaz. She'll understand why we're here once she sees her egg. Then we can be finished with the poachers once and for all. Na jól van. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Aha, valószínűleg itt lesz. There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Van itt mindenféle növényke is. Aha, ott van. És rajta van a nyakörv. Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. Nincsen. Aggódik a tojása miatt. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Na, farkasok. They brought to capture her. Revelio. At least 10 usually. Várjál, lootolok még. Levél, hol vagy Smithy? Azt hiszem Bornába csatlakozol hozzám. Tudom, hogy reménykedsz az üligazgalnak. Vannak események, mennyit kerestünk vélet is néhány napja, és beszélünk Borna nem is olyan nagy rossz látvány esetre, hamarosan továbbmutunk, talán Egyiptomban. Angus. How charming. They keep in touch with each other. Aha. Valaki beledöglött a keresgetésbe. Reparo. Fantastic. Kellemes. Na, hozzuk már a tojáskádat, nyugi. I beg your pardon. I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like her. How lucky for us. Gyere már! Ez meg elfelejtett futni a lány. Revelio. Or just raring for a fight. Hát sopánkodj már annyit. Inkább siess. What was that? Ajaj. Megérkezett. Szia! Well, there's no turning back now. Remember, you don't want to hurt her. Over here!
El kell jutnunk hozzá. Pussál! Itt vagyok. Jaj. Kéne egy fal. It's a little too warm if you ask me. Igen, nem túl szívélyes a fogadtatás. Hol a fal? Itt a fal. Menj már! Menj már! Szia csala, köszi, hogy itt voltál. Siess! Brilliant. Gyerünk! Mindjárt ott vagyunk a fészeknél. Aha, ott. Hát mert lerombolta a sárkány, hát miért? Ez még itt okád ránk 10 percet sárkány, és akkor még megkérdezem, miért van lerombolva az összes híd. Hát vajon miért? Ajaj. Nyugi, csak visszahoztuk. Csak visszahoztuk. Mónika. Simizd meg a nóziát. Simizd már meg. Akkor ne. Na hello. Megköszönni ki fogja. Na hát, megvolt az is. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it, and we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Jó volt az amúgy ez a popis küldi, elvesztem. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntel Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. True. So why haven't they Nem come ölt after meg, us? szerinted az megköszönte? Végül is. Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Na jól van. Ez is megvolt. How could I have been so blind? Na. 3-as szintű zárat. Ha esetleg itt van, már pedig kell legyen. Akkor esetleg fölállokolnék. Aha, na itt lesznek zárak. Aloha Mora. Úgy.
És itt egy láda. Egy szemüveggel. Megteltek a felszerelés helyek. Már megint? Ja, hát persze, 3 darab zöld darab Na, 3 darab zöld szemüvegem van. Akkor nyilván megteltek. Csak ez van. Aha, köpenyből van rohadt sok. Na, azokat el is adhatjuk szépen, egyik se ér semmit. Jó, a többit meg be kell azonosítani. És új pálca nyél. Így amúgy ez menő, ez a bagyos. Na, ez maradjon. Na, akkor most a tatyó, de jó, egy zöld kalap. Erre vágytam egész életemben. A zöld kalapra. Na, 3-as szintű lokkolódások esetleg. Aha, itt. Gyors, ezeket kinyitogatjuk, aztán megyünk egy következő küldire, nyugi, nem húzom nagyon az időtöket, csak egy picit. Úgy. Na. Közben meg ez elmozdult. Ez meg hány darab cuccot kapok innen? 5-öt? 5-öt. Na hát így telek be. Na még esetleg elzárt rész. Valahol egy elzárt ajtócska. Nincs. Miért nincs? Biztos, hogy van, csak nem jó helyen keresem. Például ezt itt egy... Hát nem bombardóval akkor. Hello. Na jó, ja, itt van. Na ezt még megnézzük, aztán megyünk egy küldire. Nincs olyan sok amúgy. Már 2 ajtó többnyire egy helyhez tartozik. Na. Itt forogsz. Köszi. Köszi. Várja, még ott látok egy lakatot. Arra felém. Hol mutattad? Ott? Ott. Aha, itt. Na, akkor ez zucsó. Na. Hogy.
Kis pénz. Egy kis láda. Revelio. De még guys meg szokásosan sehol. Na jó. Pedig még itt kell lennie egy Necroxmorsban. Na jó. Küldi. Sebastiannal az alaksorban. Van egy ilyen mellékküldénk. A Herodiana csarnoka. És van a főküldénk, a koboldos. Menjünk a koboldosra. Nézzük meg a főküldit. Én azt mondom, hogy haladjunk azzal is. Roxfordban kell. Aha. A Herodiana csarnokos nem rossz? Na majd az lesz a következő, amit megcsinálunk. Agyalós? Ajjaj. Van hozzá agyam szerinted? Így hétfő este? De lehet az lesz a kövi, amit megcsinálunk. Ki tudja? Revelio. Lumos. Lumos. Majd kiderül? Ja, jó. Ja, jó. Revelio. Én örülök neki, ha egyszer kiderül minden. Itt a pillangó. Lumos. Ezt levisszük gyorsan, aztán küldi. Mindig találok valami gyors tevékenységet a küldik között. Nem igaz. Na. Lodgok. Story szálán megyünk tovább. Hello there. Amit Takarral. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? Nézd meg, ez meg kémkedik. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. Well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Jól van. Na menjünk. Lodgok is waiting. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Jó, ellenőrizzed. Revelio. Thank you for being willing to help me, Amit. You are very welcome. I'm looking forward to meeting your friend Lodgok. Lodgok is waiting. Should we go? De nem őt akartam, I just hanem want a... to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Na, szóval ezt akartam. Ja. Na, a bánya bejáratánál kell találkozni Lodgokkal, ami pedig hol van? Na végre picit egy lentebbi részen, de látjátok, itt egy csomó minden van még itt lent, és még nem jártunk errefelé. Szia Sherman, halihú, 1000 éve nem láttalak, mi újság, hogy vagy? Innen fogunk menni.
It's like a place right out of a storybook. Na, azt mondja, hogy... Seprűzzünk picikét. Amúgy lenne feladat ebben a várban, de nem baj. Majd ez egy felfedezősebb streamre lesz hagyva a vár felfedezgetős. Dolgozaton dolgozgatsz? Na és milyen dolgozaton? Ezeket a rufikat pukkasszuk már ki. Odafele menet. Szép ez a részem, hogy ott egy szélmalom. Én nem is értem eddig, miért nem hozott errefele. Logaritmusos egyenletek, ó, hát képzeld el, Sherman, hogy az most éppen a pont a szakterületem. Na. Lordgok. Hello! De várjál, Lordgok. Várjál, Lordgok, picikét. A gyors utazási pontot hagy fedjen fő előbb. How nice to see you, my young friend. Revelio. Van egy tippem, hogy majd ide fogunk bemenni, de először nézzük meg Lordgokot. A kedvenc török barátunkat is várjuk. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. Sejtette, hogy én segítettem, vagy hát nem én, hanem hogy egy varázsló. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Na. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's... They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Így van. Ők az őrzők. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. Mert ott vannak a próbák, és a rejtett dolgok, amiket mi is keresünk. Hát miért? Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to... He is determined to take it for goblin kind. But he's... Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord God. Nah. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it?
I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we Érdekes only lesz need ez. someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door, or a loitering loyalist. Ja, megcsináljuk. I'll meet and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Ja, ő itt marad? Jó. Na, és így van, az ajtóhoz jövünk itt. De először lelútoljuk mellőle a holdkövet. Minket néz az ajtó. Ó, na várjál. Lumos. Nem Lumos. Clever. Hoppá. Nem lát. Na nézzük. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had Amúgy expected. mi hoztuk ezt a Shagdugaszt erre a küldet? Na, mi? Hát tanultunk volna meg inkább mi halandzsa nyelven. I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Revelio. Na, gyere már. Na, nézd meg, még a liftben is bugol. Ő egy szellem igazából, nem is igazi ember. Látom a szemében, hogy sötét varázsló. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Accio. Aha. Megteltek megint a felszerelések. Ajaj. Mi az anyámmal teltek meg a felszerelések már megint? Milyen értelemben sötét? Nagyon jó kérdés, Sherman. Nagyon jó kérdés. Valószínűleg minden értelemben. Halandzsa nyelvet beszél, és még az se jól. Tegyük hozzá. Na. Haladjunk tovább. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Úgy beszél és érti, mint te az angolt? Amit, you'll need to stay close to me. I've dealt with worse enemies than these. Attól tartok, ebben egyet kell értenünk, Sherman, sajnos. Várjál, fölrobbantom én neked. I won't rest. Not quite. Why don't you come up here and... Megérted, csak nem tudsz válaszolni. Hát, I've been fighting since... ha még csak válaszolni nem tudnék. Levioso. Let's get this over with. No! Descendo. Just try. Levioso. I won't rest until... That was a little more than I'm used to.
I'll get us through here safely on Na, it. örülök neki, hogy végignézted, kedves barátom, a küzdelmet. Hasznos tagja vagy a csapatnak, abszolút. They're being watched by a door. Na. Incendio. Revelio. Nyomjuk már azért fullba a kretént. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Armit. See if we can find any plans. Bound a schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. I will get to the bottom of what Valamit they've itt been building down here. építkeztek. De micsodát. Gyújtsunk már le a levesnek. Igen, az a tűz. Legyen mit ledolgozni. Na, arra. Nem arra kell tovább menni, várjál, mert ez csak egy szoba. Revelio. Úgyhogy mehet a loot. Jó sok pénzt hagytak el itt a koboldok. Na, sziasztok, hellóztok, sziasztok! Megjöttem. I will make you pay. I won't rest. That's the last loyalist. Köszi, köszi. Unfortunate, really. I'd imagine most goblins to be brilliant and kind. Na, az mi? Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Jó, ilyen vázlatokat kell még keresni. Értettem, uram. Azonnal. Aha, és közben itt kinyílt ez az ajtó. Na, itt is van egy. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're Elég building nagyot something na. rather large. Eljutottunk odaig a harmadik levél után, hogy valami nagy dolgot építenek. Szerintem profi vagy ebben a nyelvben, kedves Amit. De nem vagyok ebben biztos. I will make you pay. This is almost too easy. That was meant for me. Easily diverted. Ooh, this shouldn't take long. Places. Levioso. Much too slow. A miss. Didn't stop me. Ridiculous. Imperial. Imperial, hát az is jó végül is. Why drag this out longer than necessary? I won't rest until you're dead. Why can't I hit you? Na és Chrissy, te megszerezted a főben járó átkokat? Ez a nagy kérdésem. You don't know who you're playing with. Prepare to surrender now. You won't get away with that. I'll kill you when I get down from here. Finish me. Hol vagy? Ott vagy. Nem. Hoppá. Na akkor nem csak a Beus játszott Szentet ebben a játékban, jól van. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Revelio. Na, loot. Abban is vegan veld van, ne szórakozz. Incendio. Revelio. Itt jöttünk ugye alul. Itt
van egy tekercs. Ó, meg ott tovább menni is lehet. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Jó, továbbra se jutottunk előrébb, ám ittal, mintha itt se lenne. Hoppáré. Harci arénában tudod használni? Mondjuk az is igaz. De hát na. Kaptunk egy kutat. És már mehetünk akkor tovább is. Még személyt leszek senki nem, és vissza semmit, és nem és használom a tiltott tárkokat. Én amúgy visszaadtam mindenkinek mindent. De amúgy meg jó az a sötét varázskodás is. Mégse itt kell menni, várjál. Valamit nem találtam meg. Valamit nem találtam meg. Ezt? Vagy így egy bombárdó? Nem? Confringo se? Esetleg? Nem. Na, ez felettébb érdekes. Revelio. Ötletek? Hogy itt mégis hol kéne? Ja, itt! Oh. Na, mire kimondtam a backseat-et, már rá is jöttem. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. Te itt még nem tartasz. És úgy van 57 órád a játékban, hogy még eddig el se jutottál a sztoriba? Ne szórakozz velem. Te konkrétan megcsinálhatsz mindent. Na. Sziasztok! Te csak mindig találsz mást. Hát mondjuk igaz, hogy mindig lehet találni valami újat. Na! Ezek a koboldok amúgy a legkeményebb ellenfelek a játékban. Ezek ugrálnak rám azonnal mindig. Jaj.
Jaj, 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 jaj. What are you doing? What is this? Yeah! What the hell? Potato! Stop it! Descendo! Na már csak ő van. Ja nem. Még van több is. I will make you pay. Na. How many of them are there? That should be the last of them, Amit. Baszki. Pont eltűnt. Na, megint beteltek a felszerelés helyek, legnagyobb örömömre. És most már szinte csak lila van. Azok nagyobb pénzt érnek, de muszáj lesz azokat is disztrajolnom. Szóval túlságosan szeretek lootolni. Revelio. Na jó, ott kell majd tovább menni, csak még itt van egy-két dolog. Ja. Mehetünk szerintem. Várjál, azt még ott meg lehet húzni. Nem tudom, mire megyünk vele. Incendio. Na. This is not good. They're building enormous Hatalmas drills, fúró. bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Ajaj. Na, rohanni kell kifelé. És szerintetek meg fogom találni, honnan jöttünk. Ez az? Ó, nem, ez csak a túloldala annak, ahol itt voltunk. Kell lenni egy gyors... Hát ennek itt, várjál! Na, jön az a lift, mondom én. De az brutális, Kriszi, hogy annyit beleölsz, és a sztori felénél tartasz. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Én tartok most olyan 30 óra körül. Szerintem. És szinte csak a sztorit nyomattuk. Aloha, Mora. Jaj. Itt elmozdítottam véletlen. Távcső. Na, húsgyi. Sok felfedezni való, meg megmentésre. Való állatka. Valóban. Elférnád ez a sok állat, amit összegyűjtesz.
Nincs olyan sok hely nekik. Na, kijárat. Can we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. Aha, egy kis beszari a gyerek. Thank you, Amit. I couldn't have done it. Eladod őket? Hoppá. Well, if you don't mind. Szóval igazából te is kereskedsz velük, mint a gonoszok. Your goblin secrets are safe with me. Átlátok. But I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research Azt hazudták, jó helyre kerülnek? Na jól She van. was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. Hoppá, szimbólum. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch when I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? Rára kölhette meg Miriamot? Amúgy? I don't know. De már tudjuk, hogy miért halt meg akkor a Fig felesége. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals. But the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Na jó, kezdek amúgy megbízni benne, de még mindig gyanús azért nekem picit ez a személy. Csak úgy itt hagyni egy nagy erőt, mert neki az nem tetszik. Ugyanez van az Ominisszel is amúgy.
a gondolataimban. The demiguise statues and the moons contained therein were placed as they were for good reason. You should not meddle in the personal affairs. Na de hoppá! A demiguise szobrokkal kapcsolatban van valami. Új seprűfejlesztés is van. I don't think Mr. Pemberton meant to use his own stationery. He knows something about those demiguise moons. És... Perhaps I shall pay him a visit. És a főküldénk a Fitzgerald professzorral való megbeszélés a térképteremben. Úgyhogy valószínűleg a harmadik próba fog majd következni. Azt azonban ma már nem csináljuk meg. Úgyhogy mehetnek a mellékküldizések. És nézzük meg ezt a Moonos történetet először, ha már ezzel haladtunk. A mai napon hol lesz ő? Roxmorsban? Igen. De mielőtt abba belekezdenénk, elmegyek megint egy percre pisilni, srácok, úgyhogy egy perc és itt vagyok, és mindjárt folytatjuk. Na, bocsánatot kívánok, itt vagyok. Szóval, nézzük ezeket a demiguise szobrokat. Ővele már dolgoztunk együtt, nem? Pardon me, sir, but about those curious demiguise statues I've seen. What? Who are you? Why do you ask? Terrorizálják Mr. Moon. They're causing Mr. Moon terrible distress. Ha! Good. That was the idea. So you did create them? Yes, I did. It was a ploy to give that pathetic oaf Moon a taste of the grief he caused me years Hoppá, ago. egy bosszú volt ez. Who's been pilfering them? I am, at the request of Mr. Moon. I received your owl on your stationery. Ah, well, fitting Moon would enlist a student. Too cowardly to do it himself. Huh, hasn't checked. Even when we were at school, he was a cowardly bully. Gave me a horrible nickname, which I shan't. Szörnyű I becenevet was adott thrilled when we neki. left school and he seemed gone for good. Then I started seeing him around Hogsmeade. It was too much.
Even if I do take satisfaction in that his life's destiny was to be a lowly caretaker. Aha, együtt jártak suliba. Tehát a gondnok az fontos munka. Mr. Moon does a good deal for the school, and he's taught me a lot. He's terrified of those statues. I know. You should have seen his face when that boggart appeared. Oh, priceless. That's when I knew what I needed to do. I simply didn't want to encounter him anymore. So, I shrewdly put a boggart in his path to learn his greatest fear. I then created the demiguise statues to keep him in his place, so to speak. The moons were inspired play on his name. És micsoda szójáték volt ez? Until you started clearing them out. De azért mondjuk maga se jobb nála. The statues are a form of bullying. You're no better than him. Perhaps it's time you both moved on. Fair point, I suppose. If they've terrified him, as you say, he may have learned his lesson. Na jól van. És akkor most el kell pletykálni Moonnak, hogy mit tudtunk meg. Nagyon jó. Ott az a Sebastian, de hol a Moon? Ott, ugye? Na nézzük csak. Mr. Moon, I've learned who's behind the demiguise statues. It was a classmate of yours that you bullied, Piers Pemberton. Oh, I might have known. Malac farok. Pigtails Piers. Yes, him. That's the one. Oh, he could always take a joke, Piers. He's playing with me. Ha! Hasn't changed a bit. Oh, I wonder if he still has the flowing locks. Pigtails. A kis hajára adta ezt a becenevet. I'd no idea he was so devious. I must go and congratulate him. Whatever statues remain seem less terrifying now that I know they were put out by old pigtails. Continue collecting them if you like. As for me, I'm gonna go and pay a visit to my old friend. Na jól van. Összehoztunk két régi ismerőst. Csodálatos. Na. Ennek a küldetésnek hosszú útja volt, de meg lett. Na. És akkor a következő, amit megcsinálhatunk. Van egy Sebastianos, a Popis, meg Chrissy-nek megígértem a Herodiana csarnokát, úgyhogy azt fogjuk megcsinálni. Ja, meg van még egy seprű fejlesztés, de nem baj, Chrissy-nek megígértem a Herodiánát, úgyhogy azzal folytatjuk. Oda kell menni. Az is már egyébként jó régóta itt van. Azt hiszem. Már miért ne akarnám, hát mindegyiket megcsináljuk. Hello, Sophronia. That was quite the quiz you gave me. What are you up to now? Good test of one's knowledge, A isn't főbb it? mellékveszteket I'm actually working megcsináljuk. on something equally interesting, but need help from a 5th year, so it's good you came along. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the Az a helyi single greatest Hermione. Depulso master of all time. Even taught at Hogwarts, briefly. Depulso, ajaj. How interesting. I'm amazed I've never heard of her. It's a travesty she's not more well known. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion,
One cannot access it unless one knows Hát the én ismerem a password, which Depuzót. of course third years aren't taught. And you're a third year, so... Quick one, aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Na Would you jól get van. Herodiana's signature outfit and show it to me? Teljesítsük a kislány álmát. If you tell me where to go, I'll see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. De amúgy, ha ezeket az információkat megtudta, nyugodtan meg is tanulhatta volna magától ezt a varázslatot. Na mindegy. Suppose I should look for that secret hall Sophronia told me about. Mindenhol van egy helyi Hermione? Hát igen. Ó, azt is, hogy mellék küldi. Na, Hogwarts valakit terrorizál. Aha. Hoppá. This must be the entrance to the Hall of Hoppá. Herodiana. Azt a mindenségit. Herodiana csarnoka. The Hall of Herodiana. Better go inside and find those puzzles. Now to see if Herodiana Byrne was as good as Sophronia said she was. Na hát figyelj. Igen, ez még annyira nem volt turpis. That chest looks interesting. That wasn't too hard. Aha, és akkor itt a köpenye. Aha, akkor ezzel ruhadarabokat lehet gyűjteni ezzel a küldivel. Na majd ezt megnézzük. Na itt... Így kérem szépen. Az mit tud? I see. The switch. Na, közben kapunk küldit. Nátszájtól egy küldi, jó. Ennyi? De várj, ez mit tud? Ja, ez visszarakja a helyére az mindent, jó. Jaj. Igen, valószínűleg nem csak a depuzó hasznos. Na várjál. Igen. Ez meg reszetelő, igen. Na így mondjuk, nem? Marcinak meg tessék megnyomkodni a szívecskéket. A cseten. Nagyon jó. Öltözék. Nyomogatok én is egy kis szívecskét. Ne maradjon ki a jóból. Na. Tessék. Na. 3 darab próba van egyébként. Az első 2-n könnyedén átjutottunk. Revelio. Ehe. Na várjál csak. Tudok ezen? Nem tudok vele leviószázni. Várjál, toljuk el. Aztán húzzuk ide. De ne oda. Na várjál. De tolódj már el. De ne oda.
De így megdöglök, hát nem igaz. Na, úgy, igen. Úgy. Csak jó kart kell rajta meghúzni amúgy. Úgy. Jó, most menjen vissza a helyére. Úgy. Úgy. Gyönyörű. És a sípkája is itt van. Hát ez nekünk gyerekjáték volt. Ez egy gyerekjáték volt. Játszik könnyedséggel meg lett, mondhatni. Na, hol van már az a lány? Na, hello. Sophronia, I solved all the puzzles in the hall of Herodiana. Incredible! Then you found Herodiana's outfit. May I see it? Nézzed. Of course. Azért elgondolkoztam rajta. Oh, how grand! You'll look as majestic as Na majd a Herodiana kövik. herself. The greatest Depulso master Mi az, of hogy all a kövik? time. Mi az, hogy a kövik? You're my second favorite hero. Haló? Mi az, hogy kövik? Na, ott a 30-as szint. Oda néz. Na. Költsünk el egy pontot. Te kértél tőle pénzt? Nem kell pénz. Ezen a bombardon fejlesztjünk. Úgy. Nézd meg a térképet. Ó! Látom. Látom, hogy itt vannak. Aha. Na jól van. Hány darab van? 2? 2. Nem baj. Nem baj. Na. Van 3 ilyen kis sztori alapú küldünk. És van a seprű fejlesztés, úgyhogy először azt csináljuk meg. Menjünk tehát Roxmorsba. És utána eldönthetjük, hogy a 3 emberke közül kiét szeretnénk megcsinálni először. Bár szerintem többre is lesz idő máma. Még... Hello again. Hello again. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. Aha, 4000-é adod? Adjad ide. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details. You know me well.
I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Déli parti pálya. Not ideal, really. What with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. Na az lesz ott nagyon lent, nem? You should be all right, I think. Megnézem. I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I can find Imelda. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a Elsöprő siker lesz, hát úgy legyen. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. Na. I look forward to our next meeting. House elves and wizard cars. Perhaps I could test out my new upgrade on the way. 5000 kilométer, mennyi? Méter? Na aha! Na most végre levisz ide a halál fasszára a játék. De nézd meg, itt útközben meg semmi közben. Na jó. Akkor most egy teljesen új területre fogunk elrepülni. Kíváncsi vagyok. I've always said that travel broadens the mind. Innen is 2000 méterre van. Na de nézzük, én kíváncsi vagyok, hogy néz ki. Jaj, nem menj lejjebb. Közben itt a laptopon a Windows 11-et akarja nekem telepíteni, de ráérünk arra még. Seprűk, ballonok. Jaj. Úgy van. Jó helyen járok egyébként? Ó, nagyon nem járok jó helyen. Nem erre kellett volna jönni. Hanem erre. Arra már voltunk egyszer, de erre még nem. Aha, itt kell átrepülni a hegy fölött. Igen, igen. Na, ne repülj már! Hogy mi? Nem, ennél arrébb, várjál. Nehéz szülés lesz ez. Főleg, hogy minden áron azt akarja a játék, hogy lejjebb repüljek. Na, itt. Ugye? De nem. Erre fele. De hát nem. Ti értitek ezt?
Mert én nem. Miért nem akar átengedni oda a játék? I should investigate. Talán azon a barlangon keresztül juthatok valamire? Amúgy most mutatja a térkép, hogy merre kéne menjek, azt követem. De miért erre? Ja, mert hogy erre lehet itt fölmenni. Oh. Na, csak meg lesz. Egyszer csak. Nehezabb küldi lesz az, mint gondoltam. Főleg, hogy ott van ő. De nem baj, megölettem vele a többit. Igen, rajta nem igazán hatásos az ősi mágiám. Ajaj. Incendio. Expelliarmus. Defender. Na. Kaptál. Revelio. Na, nem mondod komolyan. Protego. I've been fighting since. Oh, that was meant for me. Jajjaj. Not quite. Nem azt akartam, mindegy. De rá menjem már. Mindegy. You can't. Losing your stride. Not quick enough. Imperial. That one and your neck. Ez a bőrt nem tudom gyilkolni, amíg rajtam van az Imperial. De most a Cruciót rakom rá. És az a bőr rohadt erős.
Na, az ilyen nagy dolgokra lenne jó szabad a kedavra. És mindezért azért küzdünk, mert azzal a rohadt imádával akarunk találkozni egy seprű versenyért. Hogy ő hogy jutott át ezeken, az meg egy nagyon jó kérdés. I won't rest. Potato. Get accustomed to that. Levioso. Too late for you to learn the error of your ways. Kis lúr. Revelio. Van loot, van loot. Csak megteltek megint a felszerelések. Na most már muszáj vagyok a lilákat is disztrajolni. Igaz, még hasonlós is voltam az enyémhez. Most már nem igazán tudok többet. Revelio. Destroyálni, úgyhogy... Úgyhogy haladjunk. Hát szoktam amúgy néha csinálgatni a Merlin próbákat. Igaz lehetne. Hogy jobban, na. De nézd meg ezt a kis ösvényt itt, hogy csak ezen lehet átjönni. Mekkora kibaszás ez már. Someone's here. Almost. You're making this too easy. Accio. 40 cucc, és vajon nekem most mennyi lehet? Már hogy nem tudom. Kapta. Was that your best? This is where you will fail. 28-at láttál? Végülis az se kevés. De amúgy én nem megyek vissza sose beazonosítani, meg eladni, az az én hibám. Egyébként. De figyelmeztessetek rá mindig, és akkor megcsinálom. Tehát most már ezután a küldi után muszáj lesz. Na. This looks intriguing. De ez nagyon érdekes, hogy csak ezen az alagúton keresztül lehet itt átjönni. Na mindegy, egyszer kell ezt megcsinálni, utána lesz túloldalt spam pontunk. This will not be another setback like Felcroft. Hold true to our plan.
always on the defensive. Is that the best you can do? As if you could best the likes of me. Ogbert a páratlan. Olyan páratlan az Ogbert, hogy 3 csapásból legyőzöm. You won't stop me. Your spells glance off of me. You seem to... I'll make you I won't rest. Pitiful. Truly. Accio. Flipende. Na. És már be... Köszi. Na, és itt vagyunk végre? Itt vagyunk végre. How nice to see you, my young friend. Revelio. Nagyon jó. Ott egy chest. Na, és innentől végre repülhetek meg én. Antik iránytű. Tényleg itt egy iránytű a földem. Na. Hát ő is jó végül is. Repülés tekintetében ő sem az utolsó, ez is egy valós dolog. Amúgy ő sokkal gyorsabb, mint a seprűn, baszki. Hát hogy van ez? Roll for what? Nothing ever happens. Who lived here, I wonder? Na, ezen a területen is mennyi felfedezni való lesz. Atya úristen. Jaj. És még mindig nem értünk oda Imeldához. De úgy pont ma kellett nekem nyavajogni, hogy még nem nyílt meg előttünk ez az alsó rész. Rögtön az egész megnyílt előttünk. Szép amúgy, basszus. Annyi minden kis dolog van itt. Olyan nagy ez az open tér, hogy lehetetlenség mindent felfedezni. Aki maxolja ezt a játékot, tényleg ilyen 300 órára van szüksége rá. Hogy minden egyes kis szart begyűjtsön mindenhonnan. Na, de lassan itt vagyunk. The course looks rather deserted. I hope everything's all right. Gryffindor, Hogy szállok le? Control? Na. B. Na, csak le kellett szállni. Na, ciao. Te hogy jutottál ide? Megkérdezhetem? Hello again, Imelda. This course is a bit far from the castle, isn't it? Obviously. Evidently too far for most of our classmates. Pathetic.
They should be begging me to keep these trials alive, not running scared. I'm surprised our new 5th year showed up. I suppose I appreciate the effort. That's actually... thank you. I know I can be impatient, but I get frustrated by those who don't take things as seriously as I do. And in my experience, that's everyone. Anyway, don't let it go to your head. Right then, enough chatter. I'm confident I've posted a time you won't be able to beat. Döntsük meg a rekordodat. We'll soon see how I fare, won't we? I'm ready. Get ready to lose, Gryffindor. Na, te vagy a vereség, te jány. Na. That wasn't too difficult. És miért megy előttünk egy ilyen robotpilóta, azt lehet tudni? Íp, kikerültem. Ez egy 3 szekes bünti. Brilliant flying, if I do say so myself. Brilliant. Aggódok, hogy ez nem lesz meg olyan könnyen, mint aminek elképzeltük. This is going well. Brilliant. Mégis most tartunk a fele időnél és a fele karikánál, szóval ez nagyon necces lesz, de... meglátjuk. Nagyon kell nyomni a gázt. Made it. Jézusom, ott a híd alatt kellett volna menjek. Nem baj. Jaj, jaj, jaj. Nem jó. Nem jó. Brilliant flying, if I do say so myself. Jönnek a büntik. És ott a cél. De levontál már a büntetést. Nem. Maszki. Na most legyőzött minket. Wasn't hoping for that. Not to worry. You'll have to do better than that if you want to top my time. This course is all about testing your ability to focus. Each turn requires a decision. Make one, then commit to it. Imelda Reyes, are you giving the competition advice? I wouldn't call it that, no. Just chatter between friends. That's all. Now, care to try again? Megpróbálom újra. I'm ready. Thank you, Imelda. Of course. Get out there. Na, most meg lesz. Ígérem. That wasn't too difficult. Azért nem vagyunk hozzászokva ahhoz, hogy kikapunk. Na. Gyerünk. Menj már lejjebb! Nem igaz.
Ezzel nagyon sok időt szúrtunk el. This is going well. Brilliant. A legutóbbi meg lett volna a büntik nélkül, úgyhogy bízok benne, hogy most is meg lesz. Jövünk. Excellent. Excellent. That wasn't too difficult. Na most nagyon megyünk. És az elején volt egy hiba. De azóta száguldunk. Jó, egy hiba, az nem baj. Mindjárt jött a cél. Így van, itt a cél. És csak 3 szeg bünti. Bőven meg lett. Nagyon szép. Na, másodjára csak sikerült. That was quite something. Impressive work today, but don't get too comfortable. I'll be on your heels in no time. My family's not going to believe the news when I tell them. They're almost as competitive as I am. Almost. Jó móka volt. It's been fun competing against your records, Imelda. It has been fun. Glad you're here. 5th year. Not bad. For a Gryffindor. Na, ne beszéljél, te mordekáros. Na. Vissza kell mennünk az Albihoz. Na, és igen, itt az új területek. Mondjuk ez nem annyira bőséges, mint a fönti, de azért itt is lehetnek még érdekes dolgok. Na. Menjünk vissza Roxmortsba, igaz? Szerintem igen. Hogsmeade, here I come. Ide jövünk. Szokás szerint. How's my favourite test flyer? Hello again, Mr. Weeks. I set a new record at the South Course. Fantastic! Your broom performed well then? The best upgrade yet. It flew beautifully, incredibly nimble. But with the speeds it now reaches, I can feel the wind catching beneath the seat a bit, preventing it from reaching its full potential. Of course! Should have anticipated that. Exactly the kind of report I've come to expect from you. At last, I think I know what needs to be done for várjuk az my final utolsó upgrade. fejlesztést. Köszi, köszi. I shall look forward to speaking again. I'll be sure to send you an hour when I'm finished. Thank you again for your help. Na, és akkor mégse fér bele annyi minden, mint amennyit gondoltam. De még egy küldit szerintem meg tudunk nézni. Mr. Weeks and I do make a good team. Úgyhogy... Sebastian, Neti, illetve Poppy. Sebastiannal megyünk most szerintem. Sebastiannal megyünk most szerintem.
nem ez kell. Valahol ott, nem? Handy resource indeed, your field guide. Itt nagyon jó. Na. Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? Ez még ugye a legutóbbi adásban volt. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh. That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose. Nem tudom, hogy higgyek el benne, amiben ő hisz. She'll know that we need to meet. Ez a legnagyobb dilemmám, még mindig. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. Jó, igazából meg tudjuk nézni szerintem mind a hármat, mert mindegyik csak egy ilyen kicsi beszélgetés, és majd később kapjuk a küldiket. Úgyhogy legyen a kövi az a neti, mondjuk. Ott. Ő hozzá, hát ott Roxmorsba fogunk menni. Nem emlékeztettetek, srácok. Nem emlékeztettetek. De én most emlékeztettem magam. Ruhák. Na, azután megyünk oda. Roxmorsból is el tudjuk adni őket, ami nem kell. Na. Nézzük csak. Nézzük csak. Egy jobb kesztyű. Hoppá. Egy jobb kesztyű. Egy ilyen kis fekete. Végül is ez nem néz ki rosszul. Arcra. Várj, az arcra volt jobb? Aha, ez jobb lett nekünk az arcra. De ehelyett azért csinálunk egy másik megjelenést. Vissza a normál szemüvegemet. Sípka. Nincs jobb a sípkámnál. Sál. Az se jobb. Köpeny. Köpenyből van egy jobb. Aha, de azt is visszaváltoztatjuk Amúgy a Herodiának hát, ez ilyen kis basic, nem? Nekem továbbra is ez a Griffendéles egyedi házi ruha. Az vonz, így. Ja. Na, akkor most Roxmorts. Eladjuk gyorsan, ami nem kell. Nem, elfogyott a pénzünk, hogy megvettük a seprű fejlesztést. Revelio. Közben itt meg még mindig van egy terepszámla oldal. Az Ollivanders előtt nem szedtük ezt fel, ne szórakozz. Na, gyors eladás. Take your time looking about. Plenty of wonderful books to stoke a curious mind like yours.
Na ezekért azért már sok pénzt ad. Hál' Istennek. Ezek azért már elég jó cuccok. Na. Let me know if there's anything else I can do to help. Ez is megvan, akkor most remélhetőleg megint egy kis ideig nem kell ezzel szenvednünk. Thank you for your persistence and cleverness. I confronted Piers about it and he confessed straight away, the old rascal. We've agreed to let bygones be bygones. Moon megköszönte a segítséget. 3 seprűben találkozunk vele. Jó. Más egyéb nincs. Na, akkor Nettie. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle. That's Archie and Mrs. Bickle. Na, az Archie-s küldetést visszük tovább. Otto Dibble and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hog's Head. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hog's Head, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Jól van. Beszélek velük. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Akkor beszélnünk kell 3 emberrel, akik itt vannak a közelben. Na, ott van az első. Na amúgy menjünk arra, amerre a játék mutat olyan sorrendben. Itt van egy a 3 seprűben. Sőt, itt a 3 seprűben van egy lakat is. Lehet, hogy ez nem itt van, de van valahol egy lakat. Na. What have I done? Daisy Rabe. Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. Oh, hogy az ő fiát is elvitte. I'm a security guard at Gringotts and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Megbosszuljuk. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what I shall to do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Igyekszünk, hölgyem. Na, Miss Rabe, reméljük, hogy egyszer átgondolja, hogy segítségnek banki ügyekben. Engedő időt adunk önnek, hogy önnel döntsön, kezdjük el türelmünket. Tudjuk, hogy félre nagyra értéke, meg lehetne értéket annak, hogy itt dolgozunk. Várjunk West hétvégéig? Ja. Some evidence worth hanging on to. Thank you. Érdekes. I hope it's not too late. Nyugi, megmentjük a fiadat. Na, hol az ajtó? Hol az... Ja, ott az ajtó. Na. Revelio. Ja.
Itt van még egy lakatos ajtó. I should check there. Ezt láttam onnan. Úgy. Na. Úgy né. Okés. Revelio. Ennyi? Ja. Please tell me you didn't take it, but perhaps... Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right, but we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. Voldemort, hát ő még nem él. Counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. Titkos We haven't házas. told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hope. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. Mindenkit megzsarolt ez a Harlow. It happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative book, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Na jól van. Thank you for telling me. Kegyetlen I'm gathering evidence to take Harlow down. Hosszút I állunk would love rajta. nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off Na before jól Mr. Hill van. returns. És akkor a harmadik ember. We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Az ott messzebb lesz valahol. Revelio. Jó, ott a túloldalt van. Hogwarts És ott még lakat is van. Várjál picit. Még ezt kinyitom előtte. Halló? Egy dobozka. Revelio. Ennyi? Na jól van. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Oh, tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. Bölcs dolog You volt may have shared egyébként. Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow as he requested. Unfortunately, I suspect you're right. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away,
She had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. Kegyetlen az a játék, hogy ezeket végighallgattatja velem. I imagine you fear De Harlow mindent retaliating again. visszaszerzünk. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Segítünk. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. És akkor most mondjuk el Natinek, hogy mire jutottunk. Revelio. Disznófejdokkok, azt mondja. Micsoda parkúros ez a fiú. Ilyen szép nyuszi ugrásokat is tud. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Nézd meg, elment innen. Most menjek vissza? Most szórakozik velem. Natty must be around here somewhere. Natty's wand. Itt a pálcája. She wanted me to find this. Aye, aye. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Natty must have been taken this way. Oh. I need to find her quickly. Egy minden rejtek hely. The footprints led to this room. Na jó. There must be another way forward. Viszont akkor innen fogjuk folytatni legközelebb, srácok, mert már elfogyott az időnk. Úgyhogy sajnos pont a küldi közepén, de innen kell majd ezt folytatnunk. Még átgondolom, hogy holnap mi legyen, mert Atomic Heartot terveztem, de lehet, hogy haladnék inkább ezzel. Meglátjuk, meglátjuk. Lehet, hogy ez lesz holnap és szerdán az Atomic Heart, megcseréljük szerintem. Vagy majd lesz valahogy. Számítsatok rá, egy harttól itt leszek, az a biztos. És innen fogjuk majd ezt folytatni. No. Srácok, én nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmet mára. Legyetek jók, és találkozunk holnap 6 órától. Addig is puszi mindenkinek, sziasztok!